Sziasztok, ez itt az Eger Scooter Team Scooter checkje, Macák Marcel és Burka állítása. Kezdjük! Fekete Odi Longneck markolat, nagyon jól tapad, kurva jó markolat, MGP végdugóval benne, nem látszik, kék és narancsárga karkötőkkel, gyönyörűek, fekete MGP buff bar kormány, hát ez egy rakat szar, de én meg vagyok vele elégedve. Volkonos és DC-s matrica. Kettes ezüst MGP bilincs. Jól tartja a kormányt, bár elég gagyi. Fekete District Pro fejcsapágy. French ID compressionnál. Nem kotyog. Kicsit sem. MGP villa. Nem rossz. MGP kerék, műanyag, ez sem kotyog. Fekete V2-es MGP lap, flick grip téppel, egyedi medverajzokkal, bár ezek nem látszanak, mert szaros, szomorú. MGP rugós fék, nem kotyog, nincs letörve. JD Bug kerék, sárga és kék, ideiglenesen van nálam, és no name csapágyak. Sziasztok! Ez itt az én scooter checkem. Haro Premium markolat, nagyon jól tapad. Haro Premium végdugó, nagyon jól tart mindent. Buff bar kormány, mindenféle matricával, közülük MGP is van, Volcom. Egy MGP 2-es kormánybilincs, egy French ID felcsapágy, nagyon jó, pörög, mint az állat. Egy French ID CNC villa, nagyon jó. Gászi, hogy fénylik a kerék. Egy Eagle Spoke kerekünk, A miénk? egy Eagle Spoke kerék, belül kék, nagyon jó. Aztán egy MGP V2-es lap, a gripték egyedi, Mivel én ragasztottam? mivel mi ragasztottuk ketten. Én? Aztán itt egy tökéletes MGP fék, ami nem kotyog. Nem kotyog. Na jó. Nem kotyog, de még icipicit se, szóval very good. Itt egy Eagle Spoke, nagyon jó, ez is kék, és egy no name csapágy. Ez volt az én scooter checkem. A miénk, te bunkó. Miért?